hogyha utána nézzünk az interneten annak, hogy mikor érdemes pontyra horgászni, akkor szerintem a találatoknak a 90%-a azt fogja mondani, hogy a téli időszakban semmiképpen, mert ilyenkor elvermelnek a pontyok, és hát nagyon sokáig én is ezt hittem, aztán ez változott egy kicsit, és úgy gondoltam, hogy a kisebb magántavakon ott nincsen ilyen viselkedésük, mert folyamatosan táplálékra van szükségük. Na most ott tartunk, hogy január van, január vége, és egy 120 hektáros víztározó van itt mögöttem. Azzal a céllal érkeztem ide, hogy kiderítsem, hogy vermelnek-e a pontyok, és mennyire táplálkoznak ilyen körülmények között. Tavaly novemberben sikerült fognom Palotáson egy 28,5 kilós pontyot, és háziréten megfogtam a tórekordot, a nagypúpost 36 kilóval, és úgy döntöttem így 2023 elején, hogy új kihívásokat keresek, és ami az új szerelmem lett, az Palotás. Mert azt gondolom, hogy talán az egyik legnehezebb ilyen nagyhalas víz az országban. Idén volt már ott egy túrám, ahol sikerült azért szép pontyokat fognom, és úgy volt, hogy egy hónap elteltével megint visszatérünk oda, viszont jött egy ilyen ötletem, hogy miért ne nézzünk le Merenyére. Ez a tó úgyis egész évben be van foglalva, szinte semmi lehetőség nincsen ide jönni horgászni, csak úgy, hogyha évekre előre lefoglaljuk a helyeket, és ez a téli időszakban nincsen így. Felhívtam a tógazdát, hogy tehát mi a helyzet, van-e hely? Hát ez úgy sült el, hogy nincsen senki rajtunk kívül a tavon. Mondjuk ilyen időben nem is csodálom, mert esik a hó és orkán erejű szél van. De 3 éjszakát most nem dolgozom, szóval egy ilyen 72 órára le tudtunk jönni horgászni, és kíváncsian várom, hogy mit tudok itt alkotni azzal a taktikával, amivel tavaly sikerült megfognom azt a 2 óriási pontyot. Mindenképpen szerettem volna feltérképezni, hogy mi van itt előttem a vízben. Hatalmas hangsúlyt szoktam fektetni a helykeresésre, és azzal találtam szemben magamat, hogy nagyjából egy 20 méteren keresztül itt a parttól kezdve lemegy ilyen 230 centire a víz, és az kitart egészen 180 méterig. 180 méteren lemegyünk ilyen 260 centire, ez egy ilyen 15-20 méteres árok, és utána megint visszajövünk 230-ra. És igazából ez az árok, ez így teljes mértékben átmegy előttünk, tehát több száz méteren keresztül ez jelen van. És a bójáimat úgy helyeztem el a túra elején, hogy egy bóját áttettem az ároknak a túlsó felére, egy bóját letettem egy iszapfoltba az árokba, egy másik bóját pedig egy iszapfoltba az árok túlsó oldalára. És az volt az ötletem, hogy ahonnan megérkeznek az első kapások, nyilván az is, hogy milyen minőségű hal, tehát hogyha 5-6 kilós pontyot fogok az egyik helyről, akkor azt elengedem, ahonnan megérkeznek a nagyobb példányok, olyan helyeket fogok keresni a többi szereléknek is. Miután elhelyeztem a bójáimat, egy hatalmas kormoránraj érkezett meg a tóra, szerintem alsó hangon 300 darab madár számlált, és pont a baloldali bójám mellett mentek el ezek a madarak, és folyamatosan buktak le, miután már elhelyeztem a szereléket, ezért olyan érzésem volt, hogy hát azt a bóját így az estére talán el is engedhetem, és valószínűleg nem lesz rajta kapásom. Na most hát természetesen 5-6 óra horgászat után az első kapás a balos bójáról érkezett meg, úgyhogy nem frissítettem meg semmi, és egy nagyon óvatos kapással jelentkezett a bajszos barátunk, de bent megmutatkozott az, hogy azért nem egy kis hallal van dolga.
Egész szép. Nem tudom megmeríteni. Most már megvan. Szépnek tűnik. Szép. Királyság. Ez az. Miután megérkezett ez a két csodálatos ponty baloldali bójámról, utána elkezdtek jövögetni kisebb pontyok, ilyen 8-10 kilósak. A jobb és a középső bójáról is jött egy-egy, meg a balosról is jött egy ilyen 10 kilós, és nagyjából ilyen 3 óra lehetett, hajnal volt, és úgy döntöttem, hogy nem viszem vissza a jobb oldali bójámra a szereléket, mert akkor jött egy ilyen 5-6 kilós ponty, és gyorsan a bóját hátrébb tettem egy ilyen 10 méterrel körülbelül, tehát az már az árkon túl volt, és oda helyeztem el a szereléket, majd lefeküdtem aludni, és már világosban érkezett megint egy óvatos csippantás. Kijöttem, nézelődtem egy picit, azt hittem, hogy csak a kacsák húztak bele, de aztán meghúztam még egyszer, és elkezdődött egy nagyon, nagyon izgalmas csónakos fárasztás. Sajnos így utólag a filmnek a vágása közben arra lettem figyelmes, hogy ezen a felvételen vizuálisan is vannak hibák, és ezen kívül a hang teljesen el volt torzulva, pedig talán az egyik legizgalmasabb fárasztás, amit valaha sikerült felvennem, mert nagy szél volt, tél volt, jöttek a kacsák és megpróbálták megenni a bohócot a zsinórról, nagyon-nagyon erős volt a hal, és hozzáteszem, hogy egy nagyon komoly halat fárasztottam. Viszont most sajnos úgy alakult, hogy a GoPro közbeszólt és feladta a harcot, így 2,5 év után. Szerintem nagyon fontos egy horgászfilmben ez az eszköz, ezért úgy döntöttem, hogy a mostantól a befolyt szuperköszöneteket egy új GoPro-ra fogom költeni, mert mindenképpen szeretnék minőséget átadni nektek a továbbiakban is. A pixelhibák ellenére szerencsére azért a lényeg látszik, és hát lehetett volna összhatásban jobb ez az egész felvétel, viszont azt gondolom, hogy a képek így is magukért beszélnek.
Hát ahhoz képest, hogy január vége van, itt az első éjszakánkon sikerült egy olyan szép eredményt elérni, aminek nagyon örülök, és 3 darab halat le is tudtam tárolni. Fogtunk még ezeken kívül, de azok kisebbek voltak, ilyen 8-10 kilósak. Itt is fekszik előttem az első nagyobb pontja, ami érkezett az este folyamán, egy csodálatos 15 kg feletti töves. Nagyon szép hal. És itt is fekszik előttem a második kapásom. Nagyon örülök neki, egy kivételes, különleges színű, ilyen szürkés töves, és 17 kg fölött van, szóval dupla az öröm. Nagyon virgonc, azért kipihente magát a letárolás alatt, de azért egy pár másodpercre megpróbálom megmutatni, mert nagyon szép hal. Na, egy picit nyugodj meg, jó? Az. És itt is van a legutóbbi pár órám legnagyobb hala. Ő már azért reggel világosban érkezett, ilyen 8 órakor, egy olyan helyről, ami este még máshol volt lebójázva, de fogtam róla 2 kis pontyot, ezért hátrébb vittem egy 10 métert, és meg is érkezett róla ez a csodálatos 19 kg feletti ponty, ami azt gondolom, hogy télen egy hatalmas élmény egy ilyen halat megfogni. Meg is mutatom nektek. Hát ő se partner a videózásban, de azért megpróbálom. Gyönyörű hal. Az. Na, kérlek szépen. Zseniális. Gyorsan visszaengedem ezt a csodálatos 19 kilós pontyot, mert már csak egy baton maradt benn, de úgy tűnik, hogy kapás van rajta. Mozog a bohóc, és az előbb csippant egyet. Hát, elengedem ezt a harcost. Köszönöm, hogy jöttél, és gyorsan megyek a vízre. Hopp, úgy tűnik, tényleg húzza. Szevasz. Szuper, sietek. Okay. Stücki. Ennek környékre lesz. Olyan egyszerűen tartani az irányt. Nem a legegyszerűbb művelet. Itt valaha végrehajtottam. Szépnek tűnik. Gyere ide szépen. Meg is vagyunk. Ó, de szép tükrös. Ó, de szép. Jó van.
Hát ebben a hatalmas szélben nem volt egyszerű a fárasztás, de azért csak sikerült megmerítenem azt a halat, ami akkor húzta el, amikor éppen engedtük vissza az előző 19 kilósat. Hát ő kicsit kisebb, de egy nagyon szép pocakos tükörponty, meg is mutatom nektek. Milyen bele van. Összességében úgy érzem, hogy azt kijelenthetem magamról, hogy a tél az nem az én évszakom, mert kosárlabdázni szeretek nagyon, meg horgászni, és azért most oké, hogy azért annyira nincsen rideg tél, de például kosarazni kint nem tudok, horgászni is csak ritkábban jutunk el, és már egy hónapja nem voltunk, ugye, most költöztünk albérletbe, voltak tök nehéz dolgok, így a felnőtté válás, még minden, és kicsit stresszesen érkeztem ide a vízpartra. Itt is azzal szembesültünk, hogy volt egy egér a faházban, és azt kellett üldözni, és tök nehéz volt a csónak összerakás, aztán az egyetlen része egyébként így a horgászatnak, amit nem szeretek. És az a lényeg, hogy azért az első este kezdtem lehiggadni, kezdett jobb kedvem lenni így a halak után, viszont reggel, amikor ezeket megpróbáltuk fölvenni, akkor mind a kettőnk kicsit fáradtan kezdte a napot, anya is, én is, és a hidegben nehézkes volt a fotózás, nehézkes volt a videózás, és kicsit így fel is húztam magam dolgokon, amiken nem kellett volna, viszont utána egyből végig gondoltam ezt, és úgy éreztem, hogy ez nem helyes, és nagyon gyorsan rendbe tettem magamat, így fejben. Visszavittem a szerelékeket, és hatalmas szél volt, tehát alig tudtam letenni őket, de nem idegeskedtem, hanem úgy voltam vele, hogy azt csinálom, amit szeretek csinálni. Van egy célom, és több célom van, az egyik az, hogy jól érezzem magam, és ne azon legyek fennakadva, hogy milyenek a körülmények. Ezt a helyzetet kell megoldani, és letettem a szerelékeket, nagyjából fél óra telt el, és elfüstölt a jobbosbot, és bátor kijelentés, de azt kell, hogy mondjam, hogy életem talán legkomolyabb fárasztása következett ezután. Ez hatalmas ez a hal. Ez bőven 20 fölött van. Gyere! Aki légy szíves! Jaj. Érjük, nagyon komoly hal. Ebbe a szélben nem bírom. A szélben nem fogom tudni megmeríteni. Hát meg kell próbálni kifogni. Nincs mese. Esik a hó. Január van. És itt van egy 20 kilós pontyahorgomon. És az orkámba nem bírom kifárasztani. Ez nagyon nagy. Istenem! Isten, mekkora hal! Ez az adrenalin bombát! Nem tudom utolérni! Úristen! Azt a mindenit, mekkora hal! Jézusom! Csak az életem is fontos. Mindjárt itt vagyok a túlparton. Már! Aztán! Hú! Ez az adrenalint! Azt a rohadt! Mekkora ponty! Úristen! Fú, nagyon nagy ez a hal. Nem tudom megmeríteni, egyszerűen nem tudok a közelébe menni. Azt a mindenit! Na jó, most meg kell meríteni. Megvan! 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 Óriási halat fogtunk! Január 27!
Január 27! Megvan! Hú. Azt a mindenit. Sajnos nekem olyan a természetem, hogy vannak olyan dolgok, amik felhúznak, amiken nem is tudok változtatni, és nehéz ez, de igyekszem, hogy fejlődjek benne, és amikor elmegyek horgászni, akkor az első pár óra hasonlóan telik, olyankor izgulni szoktam, hogy mi lesz, hogyha nem fogok halat. Ilyen szokásos gondolatok, de olyankor, amikor megérkeznek ezek az élmények, akkor minden kisimul, és egyszerűen napokig pozitív vagyok, és ilyen jó hatással szerintem semmi más nincsen rám az életben, mint a pontyhorgászat, és ezért is imádom csinálni. A mérlegelő vissza van tekerve. 27 kg 10 deka. Az éjszakai haldömping után kicsit délelőtt most pihentem, megjött az orkán, visszavittem a szerelékeket. Szerintem fél óra telt el a behúzásom óta, alig tudtam letenni a szerelékeket, mert ilyen 50 centis hullámokba vittem be őket, és egy füstölős kapás érkezett, áthúzott az egész tavon a hal keresztbe teljesen, és január 27-én sikerült merítenem a túlpart előtt egy 27 kilós tőpontyot. Egyszerűen erre nincsenek szavak, de megpróbálom megmutatni. Óriási ez a hal. Azt a mindenit! Hát itt az ideje, hogy tovább busszon ez az óriás. Hatalmas örömet okozott. A legnagyobb halam télen, és az egyik legnagyobb halam, amit valaha fogtam. A harmadik legnagyobb pontosabban. Egyszerűen óriási. Óriási ez a ponty. Köszönöm szépen, hogy jöttél. Ugye hosszú és egészséges életed, barátom. Ez egy felejthetetlen élmény. El se hiszem. Megcsináltuk. Szavak nincsenek. Régebben az volt az elképzelésem a nagypontyhorgászatról, hogy talán a legfontosabb tényező az az, hogy milyen csalival horgászunk, és addig, amíg ezt gondoltam, addig nem is nagyon tudtam áttörést elérni, viszont megváltozott teljes mértékben az elképzelésem erről, és most már úgy gondolom, hogy a helykeresésnél nincsen fontosabb, tehát hogyha egy olyan területen próbálkozunk, ahol alapból nem jár el a nagy hal, akkor nem fogunk nagy halat fogni, és ha már megvan a terület, akkor azért az is nagyon fontos, hogy milyen taktikát alkalmazunk, mert hogyha leteszünk egy olyan szereléket, ami nem tökéletes erre a célra, akkor bizony nem fogjuk megfogni ezeket az óriás pontyokat. Én most egy olyan taktikát alkalmazom, ami már 2 helyen eszméletlenül bizonyított nekem az elmúlt pár hónapban, hiszen megfogtam bele házréten a tórekordot, a nagypúpost 36 kilóval, és kifogtam Palotáson egy 28,5 kilós csodálatos hosszú tövest, ami ott is azért novemberben szerintem egy nagyon-nagyon-nagyon szép fogásnak számít, és ez abból áll, hogy a túrám első pár órájában rámegyek a vízre csónakkal, egy medertapogatóval és egy radarral, és megpróbálom vizuálisan elképzelni, hogy a nagypontyok miért, merre és mikor járnak itt előttem, és ezeknek az útvonalába próbálok meg letenni egy számomra tökéletesnek ítélt előkét, ami az előző pár horgászatomon nagyon-nagyon bizonyított. Ezt még Palotáson használtam először, ez egy fluorokarbon előke, egy 15 librás korda IQ2 zsinórból van megkötve, nagyjából 20 centi, és egy 8-as crank, korda crank horgot használok, illetve egy 16 mm-es Bait Service Strobing Enzim HD boilival csalizom, ami az előző horgásztúraimon is már nagyon-nagyon szép halakat adott nekem. És ezt a szereléket próbálom elhelyezni azokra a területekre, amiket jónak találok, ahol úgy gondolom, hogy eljárnak ezek a nagy pontyok, és PVA-ban még mellé teszek 3 szem boilit ugyanebből, meg még 5 szem boilit rádobok, és egy lapát repcét
helyezek még rá a szerelékemre, ami azért nagyon-nagyon fontos, mert nagyon egészséges a pontyoknak, apró szemű, tehát több időt töltenek el a szerelékünk fölött, mire azt ott szívogatják, és azért egy energiabomba is, amire szüksége van a pontyoknak nagyjából egész évben. Szóval szerintem enélkül ez nehezen működne. Mind a 3 alkalommal, amikor óriás pontyot fogtam, akkor használtam repcét. Az elején természetesen megpróbálom olyan helyekre elhelyezni a bójámat, amik azért valamilyen szinten különbözőek egymástól, tehát például, hogyha találok egy iszap foltot, akkor nem teszem bele mind a 3 botomat, tehát azért arra is ügyelek, hogy most ugye itt 3 bottal lehet horgászni, ugye van ahol 2-vel, de arra is ügyelek, hogy azért valamilyen szinten különböző helyeket próbáljak ki, és utána amelyik működik, abba az irányba mozgok és keresek hasonló részeket. Ez nagyon bevált az elmúlt pár horgásztúrámon. Igazából most tudnék még órákig beszélni erről a taktikáról, és szerintem hasznos is lenne, mert tényleg óriási pontyokat adott nekem a hideg időszakban, viszont nem szeretném ezt a filmet 1,5 órásra csinálni. Az az ötletem támad, hogy elég közel járunk már a 7000 feliratkozóhoz, és hogyha elérjük ezt a számot, akkor én azzal szeretnék kedveskedni nektek, hogy elkészítek egy külön videót arról, hogy ezt az előkét hogyan kell megkötni, én mi alapján szoktam tényleg odafigyelni arra, hogy milyen részekre helyezzem el ezt az előkét, és egy kicsit így jobban kifejteni, hogy miről is szól ez a taktika. Szóval, hogyha kíváncsiak vagytok erre, akkor ne felejtsetek el feliratkozni, állítsátok be a kis csengőt, és ha tetszik ez az egész, akkor nem fogtok lemaradni egyik új részről sem. Miután megfogtam ezt a számomra nagyon különleges 27 kg feletti pontyot, ami egy örök emlék marad, és egy hatalmas élmény volt itt télen, januárban. Azután megváltozott az időjárás, sőt már a fárasztás közben is megváltozott, és egy óriási északi szél csapott le ide a tóra, ami egyébként azt hittem, hogy jó lesz, de olyan erőt vett fel, hogy egyszerűen visszahúzni se nagyon tudtam. Amikor letettem a szerelékeket, szerintem nem tudtam pontosan ezt elvégezni, és hát ez meg is látszott utána a horgászatunkon, mert 48 órán keresztül olyan orkán volt, hogy alig mertem vízre merészkedni. Azért sikerült kapásokig eljutnom, és egy pár darab ilyen 10-12 kilós pontyot azért tudtam meríteni, de azok a nagyobb testű halak, amiket az első 24 órában fogtam, azok teljes mértékben eltűntek innen előlem, vagyis nem is biztos, hogy eltűntek, csak nem tudtam megfogni őket, de hát tél van, ilyenkor azért tudjuk, hogy olyan apró tényezők is tönkreteltik a horgásztúránk végét, amikre nem is gondolnánk, és összességében nagyon boldog vagyok, hogy ilyen jól sikerült ez a túra, és azt gondolom, hogy ha csalódott lennék ezek után, akkor nem lennék normális. Vasárnap nagyjából ilyen 9 óra van most, és estére vissza kell érnem Pestre, mert megyek dolgozni, és azért több mint 3,5 óra az út nekünk hazafelé, szóval lassacskán kiveszem a botokat, és összepakolunk és elindulunk. Én azt gondolom tényleg, hogy ez egy nagyon jó túra volt, de sajnos így vége szakadt, de azért elégedett vagyok természetesen, és ha tetszett nektek ez a film, akkor szerintem mindenképpen csekkoljátok le az előző pár részt, ugye a Legendás Pontyok nyomában című sorozatról beszélünk, ez a 4. epizód, hogyha szeretnétek következőt, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a csatornámra, kapcsoljátok be a kis csengőt, hogyha anyagilag szeretnétek támogatni ezt az egész projektet, akkor szuper köszönettel ezt meg tudjátok tenni, amiből az összes bevételt természetesen visszaforgatom a filmekbe. Ezen kívül, hogyha más platformokon is szeretnétek követni, akkor TikTokon, Facebookon megtaláltok, és várlak benneteket a következő részben. Sziasztok!